Nekem kell irányítani, hogy nehogy erre jöjjön, basszus. Ennyi, bele tudsz menni! Tegnap Pici átmentünk itt. Picivel átmentünk tegnap, hallod? Hello! Nézd a szemembe, hiszel nekem? Nem. Picivel átmentünk. Tudom, hogy mi az. Átmentünk a Picivel. Jó, én már azt nézem, hogy hova tudok kötni szembe, de... Oda kötöttük a fához, mi is. Most mi van? Miért kell engem levideózni? Mert szar helyen áll. Így jó, fedezzek, jó? Hát az a belső sem megyek a vitarában, meg persze. Jó, mehetünk, hagyjuk itt. Szia! Úgy részítőn voltam vigyogni. Az egész tényleg ki fog belőle jönni. Ki fog jönni. Szóval belemehetsz te is. Aha. Nivával előttem mész, és akkor megyek utána. Én belementem Nivával tavaly. Jó, hát most tavalyi sztorikat hagyjuk. Mutattad az utat is, hogy arra felé volt egy még 1902-ben. Nem én mentem elől, nem tűnt föl, hogy utána vettem át. Csináljuk. Vigyázz, fa! De jó hangja van. És milyen jó szaga. Boruljon már bele, jó így. Nem, azt hiszem az a Bélának a szokás, hogy oldalra tesszük. Ja? Neki se kell így. Ne szivassál, persze. Az üveges csonyat van még úgy. Robi, vidd rá, gyere! Gyere, kihúzzuk! Gyere már! Hoppa, szuper! Milyen bőrű? A fát húzd el! A fát! Balra a fát! Hogy ott a állukon belül veszik Nem bírjuk a falat elhúzni annyira? Azt kell kelni. Aztán egy kis szeretek is örlőnek, kihúzzuk a fejünket. Ide állsz az izével, Dodo. Dominik, állj majd a csirkével. Csörlővel elhúzzuk a fát. Várj egy kicsit. Hallod, várj, elhúzom csörlővel a fát. Arrébb húzzuk a fát egy kicsit. Gyere, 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 gyere! Nem láttam, hova jobb meg kell.
A Nagy Peti tőled, hogy a Anitát meg a Bélát vitt oda a Nagy Petihez. Anitát meg a Bélát? Igen. Fűzd át! Fűzd át és akkor egészet derék. Mondd neki, hogy mindjárt jövök. Fűzd át és akkor messzebbről tudjuk meg akkor többet. Gyere! Rángassuk össze. Várj, kicsit följebb rakom. Nem bírok kézzel. Jó, most engedjük. Jó van, jó. Ide érsz meg. Rossi, nem tudsz ott kijönni arra. Engedd hátra. Nem tudod, de hiába ugrálja. Hát jöjjön vagy kicsit. Ajaj! Benni, figyeld a kis vitorát, Benni! Gyere! Mindegy, csak menjél valahova. Ennyi? Hát minek adtál érte ennyi pénzt? Ha összkereket kaptál. Tudom, hogy ennek nem kell, mert ez vitora, de tegyél már egy. Robin, ezt nézzed, ezt én nézzed, ez nem igaz, ez kajdi vitora. Ez csak LED-lámpás. Hol akarsz menni, bazd? Menjél, Ervi, van autómentős ismerősöm, menjél. Hol borítsam föl? Mindegy, menjél. Bárhol! Hol vagy te, Józsi? Én itt ne. Nem menj át ki! Voltam már terepezni. Nem voltál te sehol. Még nem voltál itt. Na most ezért menjek be, hogy oda üssem. Hát nézd meg és fölüssön. Szia, szervusz! Kamerát bekapcsoltad, Ervin? Nem, Gyere vissza! Be se jöjjenek. Szamurájukat fogadatták. Legalább lett van egyen autó, amit megyünk. Menj vissza kicsit! Viszont nap végére meg lesz az összes fogaskerék számolva. Nap végére meg lesz az összes fogaskerék számolva. Lényeg, hogy meglegyen még. és kész, megjön. Ajaj. Józsi, told meg! Kereket cserélsz? Lehet lökjük le róla. Föl akar! Azt akarjuk, hogy letörgesd, akkor tisztosan. És akkor mi van? Minek jöttünk? Robi,
Mondjad neki, hogy megveszed 200 év, szálljon ki. Alkatrészre. Meg jó, hogy van ilyen küszöbcsöve, hogy azon megküszöbb. Próbálj meg billegtetjük be hátra. Csak ülni, hogy én tűntem, hogy elmaradt, hogy most behol. Lépikókázunk. Erősebb tapasztalat. Hát ez nem marad. Szemből csörlő.